Bálint Géza művészházaspár kiállításának megnyitóján. Mind ahogy sokszor, most is a Csermák a Zeneiskola vendégeit hallhatták. Köszönöm András Zsuzsa igazgatójának és asszonynak ismételten köszönöm a segítséget. És köszönöm ezt a szép darabot Harmai Veronikának, hegedű tanszakos növendéknek. Őt Honoferné Kecskés Judit kísérte, és egy kókai verbukot hallhattunk. Maros Farnyébe hegedűművész tanár úr Juditnak is, vagy Veronikának is a felkészítő tanára, akár csak a megnyitó végén hallható zongoristának, Szalkai Balázsnak. A két kiállító művész egy-két munkáját a közelmúltban láthatták már az érdeklődők a Cserszegtomai Alkotótábor gyűjteményes kiállításában, hiszen ők is ennek az alkotótábornak, nemzetközi alkotóteretnek a tagjai. Most egy nagyobb áttekintést kaphatnak önök ennek a két, mondhatni talán kicsit különös életutat lejárt svájci-magyar művészházaspár munkáiról. Tisztelettel felkérem dr. Matis Ferenc művészettörténészt a kiállítás megnyitását. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Kedves ünneplő közönség! Ragaszkodok ehhez a megszólításhoz, mivel egy kiállítás megnyitó igenis alkalom arra, hogy ünnepeljünk. Látjuk a terített asztalt, süteményeket, magunk is kiöltöztünk, hallottuk a verbunk muzsikát, a verbunkos toborzó zene, amely katonákat hív össze egybe, a seregbe. Itt az volt a funkciója, hogy a kedves látogatók egybegyűjjenek és részt vegyenek a megnyitón. Nagyszerű dolog ugyanis, ha ismerősök és vadidegenek részt veszünk egy ilyen művészeti eseményen. A dolog lényege abban rejlik, hogyha azonos érdeklődés, ízlés és lelkület hat át bennünket, már elindultunk azon az úton, amely kiutat jelent az egymástól való elidegenedéstől, idegenkedéstől, egymás meg nem értésétől, a közös lét és a közös lét jobb megéléséhez vezet. Egyes kiállítás megnyitók után gyakran eledetnek szóba egy-egy kép előtt azok is, akik egyébként visszahúzódó életet élnek, nem ismerik egymást. A művészet katalizátor. Közvetítő szerepe persze csak akkor érvényesül, ha életigenlő, harmóniát teremtő művészettel találkozunk. Itt, ebben a teremben ez a helyzet. Rövid bevezető gondolatok után kérem nézzük meg közelebbről, vajon milyen kincseket, milyen üzeneteket hordoz magában a Basilides házaspár művészete. Mindketten hangsúlyosan pozitív kisugárzású műveket alkotnak. Mesterien bánnak az ecsettel, és értő módon használják ki az akvarell technika által biztosított lehetőségeket. Mondani valójuk őszinte, részletgazdag és művészű. Meg szoktam kérni a közönséget arra, hogy olyan szemmel tekintsék meg a kiállítást, hogyha találnak olyan művet, vagy műveket, ami nekik tetszik, amit el tudnának képzelni otthonukba, válasszák ki azt. Hisz akár az önöké is lehet. További információt kérjenek a művészektől. Magam részéről annyit szeretnék hozzátenni, hogy higgyék el, kedves mindnyájan, hogy minden jóra való művész
igazán boldog és elégedett, ha egy-egy művét jó helyen tudja. Nem az a célja a művésznek, hogy otthon felhalmozza a műveit, nem habzsolni akar, hanem közread. A képek ugyanis kódolt üzenetek. Olyan szellemi termékek, amelyek sokunkhoz szólhatnak. Menjenek csak el egyszer egy árverésre. Fel fog tűnni önöknek, hogy olyan az, mint egy megboldult, méhkas angyal. Persze azok ott gyakran csupán a profit hajszolása véget tülekednek. Meg lehet. Ha már a befektetés jött szóba, elmondanám, hogy nincs jobb üzlet annál, mint magától a művésztől vásárolni. Ha valamennyien így járnánk el, a galeristáknak persze hirtelen állást kéne változtatniuk. Bár megengedem, hogy nem a művész dolga, hogy kufárkodjon, házaljon műveivel, tehát szükséges ez a munkamegosztás. Továbbra is fenntartom azonban azon állításomat, hogy Basilides Bálint, Géza, illetőleg Marcel Vallon Basilides képeinek megvétele számunkra, akik ismerhetjük a művészeket, a legjobb befektetés. Gondoljuk csak meg, ha valaki úgy érzi, valami hiányzik az otthonán, egy kis melegség, derű, természetesen konzultálhat a köművessel, megkérdezheti, hogy tudna-e arrafele nyitni egy ablakot a falon. De biztosra veszem, hogy olcsóbb és jobb megoldás, ha egy szép tájképet helyez a falra, annál is inkább, mert nem biztos, hogy az adott falsík, amelyet megbontana a köműves, egy olyan festői tájra nyílna, mint amilyen itt a falakon lóg, mint amilyen képek ezek itt a falon lógó kiállítási képei. A házaspár közül inkább a feleség hajlik az absztrakcióra, az elvonatkoztatásra, szürreális képeinél. Munkásságának azonban ez csak az egyik vonulata, hisz, mint a jelen kiállításon is megfigyelhetjük, létezik nála egy konkrét természetelvű sorozat is. Férje munkássága alapvetően a hagyományhű természetelvűségen nyugszik, és most itt szeretném fölhívni a figyelmüket arra, hogy évfordulót köszöntünk, 10 éve, pontosan 10 éve, hogy úgy döntött Bálint, Basilides Bálint művész úr, hogy életét ezentúl a művészetnek szentel. Addig ugyanis Svájcban fontos megbizatásokat, polgári foglalkozást űzött, és ha bár életének gyermekkorától része volt a művészet, úgy gondolta, hogy ezentúl életét csak is a művészetnek szentel. Következő nagyon fontos elhatározása az volt, ez 9 éve történt, hogy hazaköltözik Magyarországra, repatriál, és magával hozza feleségét is, aki gyönyörűen beszéli a mi nagyon-nagyon nehéz nyelvünket. Egy fontos missziót is betöltenek itt Magyarországon, mégpedig azt, hogy Cserszeg-Tomajon folyamatosan alkotó tábort, folyamatosan művészeti továbbképző kurzusokat vezetnek. Ezen hol magyar művészet, vagy művészet iránt fogékony emberek vesznek részt, hol franciák, hol svájciak, különböző nemzetiségek. Érdeklődtem nála, hogy hogyan oldja meg a szállásoltatást. Azt mondta, ez nem probléma, a Balaton körül mindenki talál magának szállást, hisz működnek a hotelek, működnek a szobakiadó helységek. Kérem, mindenki olyan lelkülettel menjen el ezek előtt a képek előtt, hogy ezek a képek
frissek, elevenek, és mindenki találja meg magának azt a hozzászóló üzenetet, amelyet a művész kódolva, elhelyezett, elrejtett a képen. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönöm szépen dr. Martis Ferenc művész, történész megnyitó szavai. És röviden szeretném megköszönni a két kiállító művésznek, hogy elhozták a munkájukat, és itt láthatták az érdeklődők a május 31-ig, meghatározott nyitvatartási időben. Engedjék meg, hogy megköszönjem külön a Maszernek és az Ildesznek a munkákat. Szalkai Balástól, Csermák Antal Zeneiskola, Békétől adottam ő és Marsfal Imre Hegedűmészt tanár úr tanítványa. Egy improvizációt még pedig az egyik képre, a Tenger útjai című képre, az ott van középen.